Sziasztok! 2025-ös Ürtyük Fesztivál. Először vagytok itt a fesztiválon fellépők? Igen, most ért minket először ez a megtiszteltetés. És hogyan találkoztatok magával a fesztivállal? Kitől jött a felkérés? A felkérés Gergőtől érkezett, aki, ha jól tudom, a főszervezője és agytrösztje ennek a fesztiválnak, és már részt vett egy ilyen közösségi bálunkon, azt hiszem a Waldorffesten, és azt nagyon élvezte, és azt gondolta, hogy ez egy tök jó ötlet lenne, hogy valami hasonlóval nyissuk meg ezt a fesztivált. Hogy érzitek így, miután megtörtént? Igaza volt? Van itt keresnivalója a Madame kollektívának? Köszönöm. Mindenképpen szerintem egy sikeres eseménynek mondható. Úgy éreztem, hogy mi is, mint előadók és alkotók jól éreztük magunkat, és a résztvevők is jól érezték magukat. Ilyenkor csak azok jöhetnek, akik előre regisztráltak, vagy bárki, aki betoppan, le tudjátok reagálni, és tudjátok őt fogadni az eseményeiteken? Alapvetően úgy szoktunk csinálni, hogy előregisztráció van, mert azért végesek az eszközeink, meg az, hogy ugye 4-en mennyi embert tudunk segíteni, úgyhogy mindenki jól érezze magát, de ha ez a 20 nem telik be, és itt valaki improvizatív módon beugrik, szerintem abszolút be tudjuk fogadni. Sőt, most is volt olyan, aki talán a legutolsó táncnál érkezett csak, de simán be tudtuk így integrálni, és teljesen meg volt a körítés, hogy hát ő késett, mert a lovai elakadtak a sárba, vagy ilyesmi. Ilyen időben egyébként előfordulhat. Játszott azon, hogy milyen pontokon találkoztok. Lehet akár ez egy nagyon pici felület, lehet akár egy hatalmas felület is. Mivel foglalkoztok egyébként, amikor éppen nem a Madame kollektívát csináljátok? Ezt munkaszerűen tudjátok már csinálni? Tehát meg tudtok ebből élni, vagy pedig van mellett olyan foglalkozásotok, ami mondjuk kapcsolódik ehhez, és mondjuk valahogy akár a színészi dologra gondolok itt, vagy például a ruhakészítésre, jelmeztervezésre? Tök izgalmas, akkor itt hadd említsem meg a jelmez tervezőnket, akik ezt a költeményeket csinálta, legalábbis azt, ami rajtunk van. Rotko Csenge, ő is a Madame kollektíva tagja. Most egyeztetési gondok miatt nem tudott részt venni. Alapvetően pedig elsősorban szerintem abszolút előadó és alkotóművészekként dolgozunk. Nekem most van egy civil állásom, egy szinkron stúdióban dolgozom, de ott nem az előadói oldalamról, aminek tökre örülök, mert a kettő az nagyon jól kiegészíti egymást. És van hely megnyugodni az alkotói, meg előadói szenvedélyeknek. Átadom a szót. Igen, mert tehát én amúgy szabadúszó művészként dolgozok, most megtanítok, tehát gyerekeknek zenét, meg felnőtteknek táncot, kortárs táncot, és szabadúszó művészként azért elég nehéz sokszor azt így belőni, hogy így anyagilag mennyire leszek biztonságban az elkövetkező időben, úgyhogy ezért olykor elvállalunk így mellette mást is, de hogy nekem ebben az évben teljesen az volt a fókusz. Így jött ki szerencsésen igazából, hogy egyik projekt után jött a másik felkérés. A Madame kollektíva is úgy működik, hogyha jön egy felkérés, vagy megnyerünk egy pályázatot, akkor vannak események, hogyha meg nincs felkérés, vagy nem nyertünk hozzá támogatást, akkor nincsenek, mert így fenntartható az egész. Szabad egy tánc? Ennek a kérdésnek mindig el kell hangoznia, és bármilyen válasz elfogadható. Ha igen a válasz, akkor írjátok föl a neveteket ugyanahoz a számhoz. Lesz már egy olyan fellépő is itt a fesztiválon, hogy Madame Band. Van bármilyen áthallása két dolog között? Én vagyok az áthallás a két dolog között. Te magad vagy az áthallás. Igen, és tehát ugye ez a Madame Band is a kollektívának egy, úgy mondjuk, hogy lányvállalata, és igazából a kollektívából alakult, és az volt eredetileg, hogy volt valamilyen esemény, és akkor ahhoz élőben zenéltünk,
vagy volt egy kiállítás, amire meghívtak minket, akkor ahhoz írtunk dalokat, és akkor aztán így már önálló életre kelt, és akkor kialakult, hogy jó, akkor legyen már önálló band is, mivel van olyan létjogosultság, és akkor most már vannak dalaink, amik Spotify-on, YouTube-on megtalálhatók, meg megyünk csak így bandként zenélni kávézókba, fesztiválokra, úgyhogy igen, ez az áthallás. Abban akkor gondolom, ha band, akkor nem csak egyedül vagy, hanem lesznek még benne mások is. Őket még nem láthattuk itt veletek, csak később érkeznek. Jó, akkor ez pedig legyen a későbbieknek a meglepetése. Hát nagyon szépen köszönjük a beszélgetést, és így tovább, szerintem baromi klassz volt. Köszönjük szépen!